Na hát sziasztok srácok, és üdvözlök mindenkit az Ancient Animals Hungry csatornán, én Zsombor vagyok, és a mai videóban az ősnövényekkel fogunk foglalkozni, ugyanis azok is részét képezik a paleontológiának és az ősvilágnak, és mivel legutóbb, hát nem mostanában volt, hogy foglalkoztunk velük, és ezt a sorozatot is folytatni szeretném, mert szerintem ezek is érdekesek, és megérdemlik, hogy beszéljünk róluk, ezért most nem más hoztam el nektek, mint a Lepidodentront, szóval vágjunk is neki. A Lepidodendron a pikkelyfák osztályának Lepidodentralis rendjébe, ezen belül a pikkelyfafélék családjába tartozó fosszilis növénynemzetség. A Lepidodendron a karbon és a perm időszak során mintegy 358-tól 252 millió évvel ezelőtt élt, maradványait világszerte megtalálták. A genusz neve a görög lepis, azaz pikkely, és a dendron, azaz faszavakból tevődik össze, tehát a teljes név azt jelenti, hogy pikkelyfa. Amikor az első leleteket megtalálták a 19. század elején, a hüllők bőréhez hasonló törzse miatt az emberek óriás gyíknak vagy kígyónak titulálták a Lepidodentront. Nyilván később a teljesebb fosszíliáknak hála kiderült, hogy nem egy hüllőről és még csak nem is egy állatról, hanem egy ősi faszerű növényről van szó, így 1820-ban Lepidodendron néven mutatták be a nyilvánosságnak. A genusz leírója Stremberg még abban az évben kettő fajt nevezett el, a Lepidodendron obovatumot és a Lepidodendron acaletumot. Azóta a nemzetség még kettő fajjal bővült, így napjainkban legalább 4 Lepidodendron faj tarthatunk számon. A Lepidodendron egy kihalt, kezdetleges edényes faszerű növény volt, amely rokonságban állt a valódi korpafüvekkel. A nemzetség fajai hatalmasak voltak, magasságuk átlagosan 30-40 méter között változott, de egyes esetekben elérhették akár az 50 métert is. A törzs átmérője nagyjából 1 méter környékén volt. A Lepidodendron fajoknak magas vastag törzse volt. A törzs hosszán ritkán ültek ágak, ezek inkább e faszerű növény tetején helyezkedtek el. Az ágakon fürtszerűen fordultak elő a levelek. Ezek a levelek hosszúak és keskenyek voltak, hasonlóak a mai füvek éléhez, és spirálisan ültek az ágakon. A Lepidodendronnak lemezes edénnyalábjai voltak. A szárban lemez alakú fa és háncsrészek váltakozva álltak. A szorosan ülő rombusz alakú sebhelyek, amelyek a növény növekedése során kerültek a törzsekre és szárakra, érdekes és közönséges kövületeket adnak a karbonkori rétegekből. Ezen kövületeket gyakran szénbányákban találják meg. A maradványok gumikerékre vagy aligátorbőrre emlékeztet. A sebhelyek, amelyeket a levéltokok okoztak, zöld fotoszintetizáló szövetekből állnak. Ezeken viaszszerű anyag, kutin és gázcserenyílások ültek, az előbbiek védték a külső hatásoktól, az utóbbiak pedig a légzésben segítették a növényt. Így a Lepidodendron fajoknak zöld törzsük volt, nem mint a mai fáknak, amelyeket barna, kérges és fotoszintézisre képtelen szövet borít. A Lepidodendron inkább egy óriás korpafűre hasonlított. A törzs ritkán vagy egyáltalán nem tartalmazott fát. A legtöbb támaszt a kéregszerű résztől kapta. Ez a rész a törzs körül maradt, mint egy kemény réteg, amely nem kopott le soha, hasonlóan ahogy a legtöbb mai fánál is történik. Ahogy a fa nőtt, a levéltokok szétnyíltak, hogy alkalmazkodjanak a törzs vastagodásának növekedéséhez. Ezen növények ágai tobozszerű képződményekben végződtek. A Lepidodendron nem termelt magokat, mint sok mai növény. A nemzetség spórákkal szaporodott. Feltételezik, hogy ezek a növények gyorsan nőttek, és körülbelül 10-15 évet élhettek. Egyes fajok lehetséges, hogy csak egyszer szaporodtak életük folyamán, bár a kulcsfontosságú leletek hiányában ez még egyelőre kérdés marad a kutatók számára. A Lepidodendron fajok inkább a mocsaras területeken éltek. A növények sűrűn nőttek, hektáronként 1000-2000 ilyen faszerű növény élhetett. Ez a sűrűség azért is volt lehetséges, mert a növények csak kifejlett korukban ágaztak szét. Életük legnagyobb részében ágtalan oszlopoknak néztek ki. Fiatal korukban törzseiket fűszerű levelek alkották, amelyek egyenesen a törzsből nőttek ki. A növekedési gyűrűk és az alvórügyek hiánya azt jelzi, hogy nincsenek szezonális növekedési minták, és a hasonló tulajdonságokkal rendelkező modern növények általában trópusi körülmények között nőnek. A Lepidodendron fajok azonban szubtrópus régiókban terjedtek el. A pikkelyfák kiterjedt területeken éltek, a napjainkban élő trópusi flórához képest a pikkelyfák egészen északon Spitzbergákig, délen pedig Dél-Amerikáig nőttek 120 fokos szélességi tartományban,
ami arra is rávilágít minket, hogy ökológiailag a késő paleozoikum legsikeresebb növényei közé tartoztak. Euramerikában a Lepidodendron a karbon végén kihalt, az ökológiai változások szélesebb mintájának részeként, beleértve a kor végén megjelent fejlettebb növények növekvő dominanciáját a síkvidéki erdőkben és a száraz földhöz egyre inkább alkalmazkodó növényzetet a Pangea nyugati részén. Erre csak egy lapáttal rátett, a karbonkor végét lezáró, az 5 nagy kialási eseményhez képest kisebb léptékű, de nagy nyomot maga után hagyó karbonvégi kihalás. A mai Kínában lévő Káthájszia régióban azonban továbbra is nedves trópusi környezeti viszonyok uralkodtak a perm időszak során is, így a lepidodendronok ott tovább fennmaradhattak, és csak a paleozoikum végén, a Perm-Triász kialási esemény során körülbelül 252 millió évvel ezelőtt tűntek le az élet nagy színpadáról, amikor is a földi élet 90-95%-a mindörökre kipusztult. Nos hát srácok, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy érdekesnek találtátok, és hogy tudtatok meg többet a lepidodendronról, a pikkelyfákról és magáról a paleontológiáról is. Ha tetszett és még nem tettétek volna meg, akkor iratkozzatok fel és dobjatok egy lájkot, valamint nyomjátok meg a csengőt, hogy ne maradjatok le az újdonságokról. Találkozunk a következő, hasonló vagy más jellegű őslényes videóban, addig is. Csőztök!